Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves hallgatóinkat, itt vagyunk a Cleveland State Egyetemen, és megtörtént az első magyar fesztivál. Itt vagyok Fehér Krisztinával, üdvözöllek! Üdvözlöm én is rádióhallgatóit és nézőit! Hogy sikerült a fesztivál, hogyan értékeled? Mi nagyon sokat dolgoztunk rajta, és nagyon örülünk, hogy elég sokan eljöttek. Úgy látjuk, hogy a közönségnek tetszett a műsor, ez a közös táncon is látszott a végén, szóval reméljük, hogy mások is úgy gondolják, hogy jól sikerült a fesztiválunk. Igen, valóban nagyon jó volt. Mikor kezdtetek el rákészülni? Mikor jött az ötlet, hogy kellene csinálni egy ilyen fesztivált? Hónapokkal ezelőtt tulajdonképpen már a nyáron, vagy még korábban, és hát azóta nyilván elő kellett készítenünk ezt az eseményt a legnagyobb vonalaktól a legapróbb részletekig, úgyhogy ez több hónapos munkát igényelt mindenképpen, de örülünk, hogy sikerült, és hogy megvolt ez az esemény. Igen. Ugye több programrész is volt, ugye az első felvonás egy klasszikus zenét hallgathattunk, ugye a City Six String együttes volt. Hogy találtátok őket? Miért pont őket választottátok, vagy hogy történt így a felkérésük? A fesztivált, amikor terveztük, akkor két alapgondolatunk volt a fesztivállal kapcsolatban, hogy álljon a középpontjában a zene, és gyakorlatilag mindegyik előadás ehhez kapcsolódott, a klasszikus koncert, majd előadás a rock and rollról, illetve a népzene, néptánc, és azt is akartuk, hogy a zene úgy álljon a központban, hogy a magyar kultúrát úgy mutassa be Amerikában, hogy abba az amerikai ember nézőpontja is benne legyen, tehát hogy az amerikai és a magyar kultúra keresztezze egymást. Ugye az esemény szponzora is a Cultural Crossings, ezt a motívumot ezt tökéletesen megjeleníti. Szóval itt vagyunk a Cleveland State University-n, amerikai zenészeket keresünk, akik majd egy magyar zeneszerző művét fogják előadni, mi több egy Amerikába élő, vagy Amerikába került zeneszerző művét, tehát egy amerikai-magyar művét, és mivel itt vagyunk a Cleveland State-en, adott volt, hogy akkor az itteni School of Music munkatársait, illetve az itt tanulókat kérjük meg erre, és így találtunk rá a City Six Strings-re. Akkor a szervezők választották a dalt, nem ők, nem a zenészek? A zenészek választották, de tudták, hogy mi az elképzelésünk. Én azt mondtam nekik, hogy valamit ehhez igazodva, és így került a választásuk Ernő Doknányira. Ugye a második előadás ugye a Rock and Roll Diplomacy of US and in Hungary. Amerikai rock and roll diplomácia tevékenysége Magyarországon, mégpedig ugye a vasfüggöny mögötti időszakban. Erről hallhattunk előadást dr. Kenyeres Attilától, aki ezzel foglalkozik kutatását tekintve, ez az egyik kutatási témája Magyarországon, ezért gondoltam, hogy talán őt érdemes lenne meghallgatni. Megint csak zene, amerikai-magyar kapcsolatok, és ráadásul Clevelandben, a rock and roll szülővárosában. Úgyhogy úgy gondoltam, ez szépen összekapcsolja a két féle közönséget. Említetted, hogy a zenére fűztétek fel az egész rendezvényt. Miért pont ezt a témát választottátok? Valami olyat szerettünk volna választani, ami azért nagyon sok ember számára népszerű. És általában a zenét azért szeretik az emberek, ezért gondoltuk azt, hogy legyen a zene a középpontban, és hát ezt is többféle módon kívántuk megmutatni, tehát nem végig koncert, vagy végig előadás, vagy végig táncésének, hanem ebből is egy kicsit, abból is egy kicsit, hogy minél változatosabb program legyen. A harmadik felvonás, majd mindjárt csinálunk egy interjút. Mi a jövő? Évente lesz ez a fesztivál, vagy a jövőben hogyan lehet elképzelni a fesztivál életét?
Szeretnénk folytatni ezt, ahogy dr. Medina is említette a rendezvény elején, úgyhogy mindenképpen igyekszünk valamit kitalálni, egy másik témára felfűzni egy következő fesztivált. Van egyébként már olyan sorozatunk, amit az elmúlt 2 évben indítottunk. Az elmúlt 2 évben indult egy szakmai konferenciasorozat, nemzetközi konferenciasorozat a Cleveland State-en, ami korábban nem volt. Ez a konferencia sorozat, ez mindig vagy az amerikai magyarok nyelvét, vagy az amerikai magyar tanítást, vagy valami ehhez nagyon közeli témát dolgoz fel szakértőkkel és szakértőközönséggel. Az a sorozatunk az szépen elindult, annak már 2 darabja lezajlott. Ez most az első a fesztiválokból, és reméljük, hogy lesz folytatás is. Hát sok sikert kívánunk hozzá, és akkor majd arról is beszámol a Bocskai Rádió. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, hogy itt voltatok a rendezvényen, és köszönöm az interjút. Köszönjük a meghívást! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves hallgatóinkat, továbbra is itt vagyunk a Cleveland State University-n, és most Tennyi Lászlóval fogunk csinálni egy interjút, aki a harmadik felvonást vezényelte, a táncot. Szia! Szia, köszönöm szépen az interjút. Milyen volt a felkészülés? Mert ugye egy táncot láthattunk, mit adtak elő a táncosok? A rábaközi táncokat táncoltak most a regösök, Szili karét, azaz verbunkot, a fiúk, és szanyi csárdást és friss csárdást párosan. Illetve a lányok egy szintén szanyi rábaközi köcsögös lányjátékot. Mikor kezdtétek meg a felkészülést? Konkrétan erre a koreográfiára már tavaly decemberben talán? November-decemberben elkezdtük tanulni a rábaközi anyagot. Tavasszal a regős hétvége az csak erről szólt. Tulajdonképpen akkor Béres Anikóval egy nagyon-nagyon komoly adagot kaptak a gyerekek, és gyakorlatilag azóta is folyamatosan csiszoljuk. Ez az anyag lesz egyébként az egyik fő anyaga majd a 2023-as nagy szereplésnek. Arra csiszoljuk. Konkrétan most erre a fellépésre egyszer eltáncoltuk most kedden a próbán, és hál' Istennek elég jól lábon van ez a koreográfia. Hányan voltak egyébként a fellépők? A fellépők most 7 fiú és 4 lány tudott most eljönni. Kicsit szerencsétlen volt ez az időpont most, mert ugye a csoportból többen tiszti konferencián vannak, illetve sokaknak egyéb programjuk volt most. Volt egy ilyen nagyon spontán, vagy nem tudom, spontán volt az, hogy felhívtátok a közönséget? Hogy jött az ötlet? Ez úgy jött, hogy Krisztina megkért minket, illetve engem, hogy legyen egy tanítás is, egy tánctanítás része. Mondtam, hogy jó, akkor egy szűk 10 perc a tánc, és akkor 20 perc tanítás, tökéletes. És hát ugye, ha a hegy nem megy Mohamedhez, akkor Mohamed megy a hegyhez, ugye, mivel hívtuk a közönséget, de nem jöttek, ezért ráúszítottam a gyerekeket a közönségre, úgyhogy ők behozták őket szépen. Egyébként ez általában működik, hogyha próbáljuk bevonni valamilyen módon őket, akkor jönnek. Ha csak hívjuk, akkor nem. Miket tanítottatok a közönségnek?
A tanítás alatt szintén rábaközi lassú és friss csárdás alapokat tanultunk, utána pedig Moldvából volt 2 tánc, az Ördög útja és az Öves, mind a 2 eléggé sláger a táncos körökben. Igen, a Rábaközit azt a fellépés miatt, a moldvait pedig azért, mert egyrészt nekem szívügyem, én nagyon-nagyon szeretem a moldvai táncokat, 2 nagyon egyszerűek, nagyon gyorsan sikerélményt lehet benne elérni, tényleg az abszolút kezdők is pillanatok alatt meg tudják tanulni, és jól tudják magukat érezni benne. Igen, jó volt látni egyébként, hogy a közönségnek a nagy része azért felment és táncolt, és ugye a teljes színpad az meg is telt. Nagyon jó. Sokan voltak, hál' Istennek, igen, jó volt látni. Igen. Hát köszönöm szépen az interjút, és a továbbiakban is sikeres felkészülést kívánok. Köszönöm szépen.